A Smart Chain projekt igények vezérelte innovációk a rövid élelmiszerláncokban. Az Európai Unió Horizont 2020 kutatási és innovációs keretprogramja, amely keretében a Kislépték Egyesület feladata a jó gyakorlatok gyűjtése és megismertetése a hazai gazdálkodókkal. Az elmúlt 10-15 évben egyre népszerűbbé vált egész Európában az a mozgalom, ami a közvetlen értékesítést, vagy más néven a rövid élelmiszerláncot helyezi előtérbe. Ennek a kezdeményezésnek az egyik fontos hazai mozgatórugója a kisléptékű termékelőállítók és szolgáltatók országos érdekképviseletének egyesülete, vagyis a Kislépték. A rövid élelmiszerlánc az egy uniós fogalom lett, ami azt jelenti, hogy a termelő és a fogyasztó között a lehető legkevesebb közvetítő legyen. Képzeljünk el egy piacközösséget például, amikor van egy bevásárlóközösség, szatyorközösség, több néven is találkozhatunk vele Magyarországon. Van egy csapat önkéntes, aki azt mondja a termelőknek, hogy gyertek, hozzátok ide a termékeiteket egy adott átadónapon, én pedig megszervezem a fogyasztókat, akik szintén eljönnek és találkozhatnak veletek. Ugye itt van egy közvetítő, aki segít a termelőnek eljuttatni a termékeket. De ilyen lehet az online platform, ilyen, amikor Facebookon értékesítünk, és segítenek nekünk, mint termelőknek, hogy eljussunk minél hamarabb a fogyasztóhoz. A kistermelők és a közepes méretű családi gazdaságok is élnek ezzel a lehetőséggel, és használják a rövid élelmiszerlánc adta lehetőségeket. Az így értékesített termékek palettája pedig nagyon színes. Hústermékek, szalámi, sonka, különböző sajtok, kézműves termékek, de még a nem élelmiszer jellegű szappan is megjelenhet a rövid élelmiszerláncban. A mozgalomhoz bárki csatlakozhat, éljen az ország bármelyik szegletében. A lényeg, hogy a termelők lokálisan találják meg azokat a szervezőket, akik segítenek nekik kapcsolatot teremteni a fogyasztókkal. Ehhez szakmai segítséget nyújt a Kislépték. A mi szervezetünk az országosan dolgozik azon, hogy a rövid élelmiszerlánc működőképes legyen. Ennek az a lényege, hogy mi szaktanácsot adunk azoknak a szervezőknek és termelőknek, illetve akár fogyasztóknak is, akik ezzel szeretnének foglalkozni. A szervezetünket úgy hívják, hogy Kisléptékű Termékelőállítók Országos Érdekvédelmi Egyesülete, rövid néven Kislépték, így ismernek minket most már szerte az országban. Mi országosan próbáljuk segíteni tényleg azt, hogy valaki el akarja kezdeni, különböző formában, akkor mik azok a jogi buktatók, azok a lehetőségek, innovációs csatornák, amiken ezen el tudnak indulni, viszont nagyon sok helyi, regionális segítőiroda is van már. Sorozatunkban a rövid élelmiszerlánc színes palettáját vázoljuk fel a Kislépték segítségével. Megmutatjuk, hogy mennyire színes a lehetőségek tárháza, ha közvetlenül szeretnénk értékesíteni. Amikor én azt mondom, hogy helyi termék, nagyon sokan a termelői piacra fókuszálnak, és azon túl nagyon sokan nem tudják, hogy egy lehetőség van, hogy a termékeket értékesítsük, vagy pedig, hogy egyáltalán helyi termelői termékhez jussunk. És szeretnék bemutatni néhány olyan innovatív jó gyakorlatot az országban, ami már működőképes, tehát nem teljesen új, hanem már bebizonyították azt, hogy tudnak működni. Leszünk egyszer majd Zalában, leszünk majd Fejér megyében, és Budapestre is ellátogatunk. Sorozatunk első állomása az ország közepe, Kecskemét. Itt él ugyanis Kujáni Katalin, aki egy családi gazdálkodásban nőtt bele. A közvetlen értékesítést hazánkban az elsők között kezdték el, majd a mozgalom fontos láncszemeivé váltak. Gyakorlatilag az egyetem alatt alakult ez ki, hogy itthon nem tudtunk a családi gazdaságban értékesíteni nyersanyagot, meggyet. És akkor kellett kitalálni, hogy a feldolgozott termékkel mit csinálunk, ami nem a legkisebb mennyiség volt, de inkább egy közepes. És a közös családi gondolkodásból és projektekből jött az, hogy én végül ebből írtam a doktorimat is, annyira megszerettem ezt a témát, hiszen akkor volt új, 2007-2008 tájékán, és ide nőtte ki magát, hogy ma már egy országos tanácsadási központot működtetünk. A Kujáni család nem csak a friss gyümölcsöt értékesíti, hanem feldolgozva is kínálja a vásárlóknak a megtermelt portékát. Nálunk ugye 16 hektár csonthéjas gyümölcsös van. Sajnos el kell mondanom, hogy az utóbbi évben nagyon-nagyon az időjárás nem kedvez számunkra, és így a régi elrakott
úgymond aszeptikus pulpokból dolgozunk, mert már évek óta megfagytak a terméseink, és most azokat dolgozzuk fel, amit félretettünk. Az aszeptikus pulp az azt jelenti, hogy tartósítószermentesen történik a tárolása a friss érett gyümölcsnek, és akkor dolgozzuk fel kis tételbe, amikor erre igény van. Nagy az igény erre a fajta termékre, mert tartósítószert nem tartalmaz, a sok különböző betegséggel rendelkező fogyasztó azért igényt tart erre. El kell mondanom azt is, hogy mindenki tudja, hogy kitől vásárol. Visszajáró vevőjeink vannak, és azt a terméket keresik, amit megszoktak. A Kujányi család kínálatában elsősorban lekvárok és ivólevek szerepelnek. Családi receptjeik mellett a vevők kívánságára különleges termékeket is készítenek. Van olyan vásárlónk, aki gyakorlatilag már előre megrendeli, hogy nekem ennyi üveg szilites, vagy éppen bármilyen cukorpótlóval készült termékre van szükségem, de olyan is van, aki azt mondja, hogy én abból a naturból kérek, mert nekem az felelt meg. Többféle technológiával dolgozunk, a lényeg az, hogy hozzáadott egyéb anyagokat és tartósítószert nem tartalmaz, pasztőrözéssel dolgozunk. Kujányiné Olga és Kujányi László magasra tette a mércét, ugyanis birtokukon egy mintagazdaságot hoztak létre. Példát akartak mutatni a többi termelő számára, akiket nap mint nap szaktanácsokkal látnak el már hosszú évtizedek óta. Jöttek hozzánk a termelők, ez hogy csináljam, az hogy csináljam, és mikor elhatároztuk, hogy csinálunk egy nagyobb ültetvényt, akkor ezt elhatároztuk azt is, hogy csak jól lehet. Úgyhogy az emberek, ha megnézik ezt az ültetvényt, azt mondják, hogy ettől az embertől elfogadom a tanácsot. A kujányi házaspár számára elsődleges szempont, hogy egészséges élelmiszert kínáljanak vásárlóiknak. Éppen ezért a növényvédelem minden lépését kiemelten kezelik. Nekem még a szakmérnökink kedvenc tantárgyam volt a növényvédelmi előrejelzés. Ez az alapja mindennek, ez nagyfokú tudást igényel. És akkor bevezettük a növényvédelmi tudásunkat, a növényvédelmi előrejelzést, ismertük különböző növényvédőszereknek a hatásmechanizmusát, lebomlását, és akkor így állítottuk ezt össze. És azt én nem viseltem volna el, hogy valahol bemérik az én termékemet, és azt mondják, hogy a Kujányi Lacinak a termékébe találtunk káros szermaradványt. Ezt nem szabad megengedni. A kujányi házaspár mindkét lánya, Kati és Zsuzsi, kicsikoruktól kezdve besegített a munkába. A lányok ebben nőttek fel. Ez a gyümölcsös akkor telepítődött, amikor ők 8-10 évesek voltak, tehát ők még a locsolásba, a fanevelésbe, csemeteket nevelésben részt vettek, és belenőttek ebbe a dologba. Egyébként meg szerették ezt a házi munkát, ezt a fajta munkát, és szívesen álltak ide a kondér mellé kevergetni a lekvárokat, illetve beleöntögetni az ivólevet az üvegbe. Bár nem volt elvárás sosem a lányok felé, hogy folytassák a családi gazdálkodást, mégis nagy boldogság számukra, hogy mindketten velük dolgoznak. Így tudom mondani az embereknek, mert kérdezik, hogy mi van veletek, tudom mondani, hogy az egész család bogaras. Mindenki a növényvédelemmel foglalkozik. Kati és Zsuzsi számára egyértelmű volt, hogy a mezőgazdaságot választják hivatásul. A családi gazdaságban mindketten megtalálták a hozzájuk legközelebb álló feladatokat. Igazándiból a szüleink gyerekkorunk óta megszerettették velünk a mezőgazdaságot, és nem is volt kérdés, amikor pályaválasztás előtt álltam, hogy hova tovább. Elég sokrétű a feladatom, azon kívül, hogy segítünk természetesen a termelésben, és azon kevés nők közé tartozunk, akiknek nem probléma fölülni a különböző erőgépekbe. Azon kívül a papírmunkával foglalkozok, ami most már egyre több felé szerteágazó, és abba próbálok segíteni elsősorban. Az újabb értékesítési lehetőségeket folyamatosan keresik, most például az online világ felé nyitnak újabb kapukat. A Covid miatt egyre erőtérbe kerül az internetes oldalakon keresztüli vásárlás, és célunk az, hogy egyre több ilyen oldalra be tudjunk kerülni, és különböző nagyobb áruházaknak az internetes oldalára is, és azon keresztül is elérhetővé váljunk. Most pedig már a legújabb generáció is besegít a munkába. A kujányi lányok kisfiai is ismerkednek a mezőgazdasággal, a nagyszülők legnagyobb örömére.
A Smart Chain projekt igények vezérelte innovációk a rövid élelmiszerláncokban. Az Európai Unió Horizont 2020 kutatási és innovációs keretprogramja támogatásával valósul meg.